Nagy szeretettel köszöntjük a kedves hallgatóinkat, ez itt a Wreck-It Bros. NCAA Podcast 7. adása, és van egy új bejelentésünk is. Nagy öröm számunkra, hogy ma nem csak ketten leszünk itt veletek, ugyanis elfogadta meghívásunkat a magyar női kosárlabda jövőjének két meghatározó alakja, Toman Dóri és Toman Réka. Aki nem ismerné őket, a lányok 2006-os születésűek, és az összes korosztályos válogatott meghatározó tagjai voltak. Karrierjüket a Csata DSL-ben kezdték, innen igazoltak Sopronba, majd pedig a 2025-26-os szezont megelőzően helyezték át a székhelyüket az Egyesült Államokba. Réka a Missouri Tigers csapatát erősíti az idei szezontól. A Missouri a legendás Southeastern Conference, vagyis ahogy majd hivatkozni fogunk rá, az SEC tagja, amely az idei évben mondhatom, hogy az egyik legkeményebb konferencia az egész első divízióban. 16 csapatból áll, amely 16 csapatból jelenleg 10 is a top kiemelt 25 csapat közé tartozik. A Mizzou híres a kemény küzdő stílusáról és a családi összetartásról, és ezt kint úgy is mondják, hogy Mizzou made mentalitás, úgyhogy ebbe csöppent bele Réka. A program egy újjáépülés első évében van, ugyanis 2025 márciusa óta Kelly Harper a csapat vezetőedzője, aki játékosként is legenda volt, hiszen 3 egymást követő NCAA bajnoki címet nyert, és egyébként ő arról is híres még, hogy ő az egyik mindössze 2 olyan edző közül, aki 4 darab különböző csapatot is kivezetett az NCAA March Madness tornájára. Dóri pedig az oklahomai Tulsa Egyetem női csapatához csatlakozott, a Tulsa Golden Hurricanehez. A Tulsa az American Athletic Conference-ben szerepel, ami a kinti szakzsargon szerint egy mid-major konferenciának minősül, ami azt jelenti, hogy nekik nagyon kiemelkedő mérleggel kell zárni az alapszakaszt, és vagy megnyerni a konferencia tornát ahhoz, hogy a későbbi nagy Divízió 1-es rájátszásba, az NCAA March Madness-be juthassanak. Dóri jelenlegi vezetőedzője Angie Nelp, aki 2021-től vezeti a Golden Hurricane csapatát, és a csapat különösen nagy hangsúlyt fektet a nemzetközi játékosok bevonásába. Ezúton is nagyon köszönjük a lányoknak, hogy elfogadták a meghívást, és akkor következzen az interjú. Hát nekem az első kérdésem az lenne felétek, hogy mikor döntöttétek el, hogy az NCAA-ben szeretnétek játszani, és hogy kinek volt ez az ötlete? Kezdem akkor most én, mint Dóri. Nekem ugye tavaly még a magyar bajnokságban játszottunk, és tavaly végeztünk a középiskolával is, és ott az év vége fele jött fel, mint lehetőség és gondolat nekem. Illetve nekem már nagyon régóta mint egy lehetőség a fejemben volt, hogy ki lehet jönni ugye nyilván a középsuli után egyetemre, és akkor kosarazni. És nagyjából ilyen február-március fele, amikor tényleg így azért el kellett dönteni, szóval körülbelül egy éve, hogy így azért dönteni kellett a jövővel kapcsolatban. És akkor döntöttem el, hogy egyébként nekem ez nagyon, nagyon jó irány, és nagyon szimpatikus, úgyhogy akkor vágjunk bele, és akkor kezdjünk bele az egész procedúrába, mert azért egy igen hosszú procedúra áll mögötte, de én nagyjából akkor döntöttem el, amikor így az érettségi előtt, után, tanulásába, az iskolák megjelölésében, és akkor így tovább tanulásban kellett döntenem. Nálam igazából kicsit bonyolultabb folyamat volt, mert nekem voltak opciók, hogy Európában is maradjak. Körülbelül igazából ugyanabban az idősávban kezdtem el gondolkodni, mint a Dóri, hogy csapatokat keresek, és nem itthon Magyarországon. Viszont nekem az Amerika ez egy kicsit később jött be a képbe, de igazából ugyanazt mondanám, mint a Dóri, hogy amikor elkezdtünk sulikat nézni, akkor nálam is volt ez, úgyhogy elgondolkoztam ezen, viszont ez kicsit később jött be, hogy én eldöntöttem azt, hogy én is ki fogok jönni Amerikába.
Én olvastam egy interjút, Dóri, veled, ahol azt mondtad, hogy Tulsa volt az a hely, ahol a legjobban érezted magad, és kosárlabda szempontjából legszimpatikusabb volt a közeg. Azt érezted, hogy a vezetőedző mindvégig akart a csapatába, és ez ihlette a következő kérdést, hogy hány helyet néztetek meg Amerikába, amikor gondolkodtatok azon, hogy hova menjetek ki, és hogy ha el lehet mondani, akkor mik voltak ott a végső befutók között? Ugye nyilván ez egy telefonon keresztüli procedúra volt eleinte, ugye, hogy beszélgettünk az edzőkkel, megkeresésekkel, lehetőségekkel. Miután úgymond komolyabbra fordult, volt lehetőségem kijönni official visitre, ami egy campus meglátogatás, edzőkkel találkozás, tehát hogy egy ilyen élő bemutatója az egész egyetemnek, kosár programnak, és akkor így 1,5 napot hivatalosan eltölthetsz az egyetemnél. És nekem erre lehetőségem volt májusban, hogy a legjobb 4 iskolát, amit nyilván én választottam ki, megnézzem. És nekem ez volt a Tulsa, a Buffalo, Arizona State és Houston, és minden 4-nél hát egy ilyen 2 napot voltam, szóval egy bő hetet voltam kint Amerikában májusban, hogy megnézzem, és úgymond segítse a döntést, mert egyébként nagyon-nagyon segített ez abban hogy meghozzam a végső döntést, hiszen tényleg, ahogy így elmondtam, itt Tulsában is az nagyon segített, ahogy megismertem az edzőt, ahogy láttam, hogy hogyan folyik a mindennap, és hogyan telik az iskola, az edzések. Tényleg találkoztam minden edzővel, nem csak telefonon, hanem hogy személyesen is hogyan kezelnek, hogyan ismernek, és azt éreztem, hogy itt nagyon ismernek, mint játékos, és egyre jobban megismertek, mint ember is, hogy én mit szeretnék, úgymond a karrieremben, meg ők mire számítanak, és így nagyon passzolt, és emellett pedig egy nagyon jó környezet van itt Tulsában, nagyon szép város, nagyon biztonságos a kampusz, ugye az is fontos volt, illetve nagyon egyszerű a közlekedés itt kampuszon, és nekem ezek voltak a végső dolgok, amik döntöttek nekem a top 1-ben, hiszen egyébként mindenhol nagyon jól éreztem magam, meg mindegyik vizitem nagyon jól sikerült, és nagyon nehéz döntés volt. Szóval azt egyáltalán nem mondanám, hogy ez egy egyszerű falat volt, mert életem legnagyobb döntése volt, és a legnehezebb, de a megérzéseimre hallgattam, illetve tényleg arra, hogy hogyan éreztem magam minden egyes helyen, hogy hol éreztem magam igazából jól, és hol a legjobban, mert mindenhol jól éreztem magam, szóval nagyon kis dolgokon múlt a döntés. Hát nálam igazából amiatt, hogy későn kezdtem bele ebbe a procedúrába, így 2 választási opcióm volt, és én nem is tudtam elmenni ugye ilyen official vizitekre, mert ugye nyáron pedig mi mentünk bele a válogatottakba. Úgyhogy de nekem a Mizzou volt az egyik opció nyilvánvalóan, a másik meg az SMU, az Dallasban van, és én ezzel a 2 csapattal beszélgettem. Ami igazából ott nekem igazából az eleje volt úgy, hogy nem tudtam eldönteni, hogy egyáltalán Amerikába jöjjek, vagy hogy melyik legyen, de már húzott egyébként Amerika a fele a döntés, és igazából nálam az edzői stáb döntött. Nem is azt mondom, hogy szimpatikusabbak voltak, mert mind a 2 edzői stáb nagyon jó volt, viszont a program, meg azt, amit felépítettek, meg hogyan hozzáálltak, úgy hozzám álltak, mint egy európai játékoshoz, az sokkal hízelgőbb volt, mint az SMU-nál. Úgyhogy igazából nálam az döntött meg nyilván a játékosok a csapatban, sokkal nagyobb fejlődést jelentett nekem az, hogy most ebbe a csapatba jöjjek. Tavaly, ha jól tudom, volt 2 európai itt, idén viszont én vagyok az egyetlen európai és az egyetlen freshman, úgyhogy ebből a szempontból ez nehéz, viszont szerintem jól döntöttem, és nyáron is ez tűnt a jobb döntésnek számomra. Nekem, nem tudom, remélem nem veszitek provokatívnak ezt a kérdést, de egyszerűen nekem így, mint NCAA iránt rajongó embernek, meg így sok testvérpárt láttam már így játszani, hogy
esetleg az döntött abban, hogy nem egy programba mentek, hogy Réka, te később kezdted el ezt az egész procedúrát, vagy úgy voltatok vele, hogy most itt az ideje, hogy mindenki egy kicsit a saját útját járja? Egyébként én azt gondolom, hogy ez is befolyásolta, hogy ugye Erika az később döntött amellett, hogy úgymond Amerika felé is nyit, mert prioritásban volt Európa neki, és nyilván ugye az amerikai edzők is ilyenkor azt nézik, hogy a státusz az milyen, hogy nyitott a döntés felé, hogy Amerikába jöjjön, vagy ne annyira, ezért abban az időben, amikor még engem kerestek, akkor még úgy volt ugye, hogy ő Európában marad, ezért azt gondolom, hogy így nem sikerült egybe, meg egyébként tavaly egy kicsit nyilván azt is éreztük, hogy egy kicsit szétváljunk és nézzük meg az utunkat külön. Nyilván ez az első év, hogy nem játszunk együtt, ami furcsa, és más, mint eddig, amikor felnőttünk és mindig együtt voltunk. Ezt is mondhatnánk. És mennyire tudjátok azért egymást így követni? Ugye nyilván nagyon szoros a menetrendetek, a napirendetek. Ha jól tudjuk, akkor ilyen 4-5 órára vagytok egymástól így kocsival? Igen. Egyébként nagyon követjük egymást, szóval nincs akadálya, meg egy időzónába vagyunk. Nagyjából mindig külön napokon játszunk, szóval nálam a ritmus mondjuk kedd, szombat, neki meg inkább szerda, vasárnap, vagy nem is tudom most már. Szerda, csütörtök vagy vasárnap nálam. Ezáltal azért egymás meccsét tudjuk nézni, meg szurkolni egymásnak, meg kapcsolatot azt tartjuk rendszeresen, úgyhogy azzal nincs probléma. És így általánosságban mennyi kosárlabdát tudtok nézni, ha már így Ádi megkérdezte ezt? Esetleg tudjátok-e követni mondjuk az otthoni bajnokságot? Szoktátok-e nézni Petra meccseit, akár a Magyar Bajnokságba, akár az Euroligába? Tegnap este pont őt néztem. Én nagyon sok kosárlabdát nézek, magamhoz hűen, tehát én minden egyes évben, nem csak idén, engem nyilván nagyon érdekel, és ezáltal könnyebb is, mert az NCAA-ben azért 1000 meg 1000 meccs van minden nap, úgyhogy engem ez nagyon leköt. Sokszor túl sokat is tudok nézni, és arra eltölteni inkább az összes időmet, de igen, próbálom a hazait is követni, Petra meccsét általában igen, mindig nézem, hogyha tudom, vagy követem legalább a statisztikát. Úgyhogy a magyar bajnokságot is úgy követem, meg az Euroligát, de inkább az NCAA-t. Ott azért tényleg nagyon sok meccs van, amit lehet nézni, és azért az nagyon le tud kötni. Nálam is egyébként így van, mert tényleg, amit a Dóri mondott, hogy mennyi meccs van itt. Én igazából azon kívül, hogy a Dóriét követem, azon kívül én csak a saját konferenciámat szoktam általában nézni, de egyébként én nézem rendszeresen a magyart is, mert nekem nagyon sok barátnőm játszik otthon, meg nyilván a Petráit azt állandóan nézem az Euroligával együtt. Úgyhogy egyébként én azt szoktam követni az otthoni meccseket is. Meg egyébként az a tök jó, mert ugye nyilván itt nagyon sok college sport van, és nem csak a kosár van, hanem minden más. Tehát, hogy jó, mondjuk most pont nincsen foci szezon, de ugye van az amerikai futball, a foci, akkor fiúkosár, tényleg minden van, amit lehet nézni, és mindent közvetítenek. Szóval nekem úgymond ez tényleg egy álom, mert én nagyon, nagyon szeretek sportot nézni, és bármikor bekapcsolom a tévét, vagy bármi, akkor valamit mindig van nézni. És ez szerintem nagyon jó. Meg akár így tényleg kampuszon is kimenni, és bárkinek szurkolni. Mert azért így a sportolók így egymásért meg szoktak jelenni, meg egyébként ez nagyon jó kis közösséget alkot így a sportolók között. Ezt amúgy szerettük is volna kérdezni, hogy így a fiú kosárcsapattal így milyen a női csapatnak a viszonya, hogy kimentek egymásnak szurkolni, gondolom azért nyilván elég sokat edzetek úgy nagyjából egyszerre is, meg tudod erősíteni, hogy igen, azért így eléggé figyelitek egymást. Igen, azért rendszeresen követjük egymást. Azért nyilván a lányoknak több extra energiájuk marad kimenni a fiúk meccsére, mint a fiúknak a lányokéra. Ez egy kicsit vicces benne, de... Na, ezt miért mondod?
Nem is tudom, de tudod, amikor én a meccsen vagyok, akkor nem a lelátót nézem azért, hanem a pályára, a meccsre fókuszálok, de Aha. azért mi rendszeresebben megjelenünk, meg kicsit kinézünk, meg tényleg szurkolunk egymásnak, de azért a mi meccseinkre is tudnak kijönni a sportolók, meg tényleg többet tudok, röpisek, softball, azért megfordulnak a sportolók a lelátókon. Ha nem is teljes meccsre, de egy kicsit mindig ki szoktunk nézni, mert így ugye nyilván ugye tanulásban is, az órákon is van, hogy együtt vagyunk, és azért így úgymond összekötnek a szálak, és akkor így ki szoktunk menni egymás meccseire. Nálunk egyébként tök vicces, mert egyébként amikor jó idő volt, akkor mind a két csapat ment a másik félnek a meccsére, és szerintem mióta bejött a hideg, egyébként mi se annyira járunk, nyilván tévén mindig követjük a fiúk meccsét is, viszont egyébként az érzékelhető volt, hogy szezon elején egyébként én minden meccsen kint voltam, meg a fiúk is voltak amilyenken, és most, hogy így kicsit hűvösebb az idő, így annyira nem Kicsit. járunk egymás meccseire. Kicsit nagyon hideg van De itt. ez majd lehet egy hónap múlva változik. A tél ez egy kicsit nagyon hideg itt. De azért igen, azért komoly időjárás tud lenni, azért ilyen -10-15 fokok, ahol igen kellemetlen kilépni is a lakásból, de a tévén mindig egyszerűbb nézni egy másét, bevallom én is, hogy néha jobban húz a kanapé és onnan szurkolni, de azért igen, azért jó hangulat tud lenni a meccseken, meg tényleg egyébként itt nagyon fókuszálnak arra, hogy eladható legyen egy meccs, mint néző, mármint a nézőknek, úgyhogy egyébként nagyon jól lehet érezni magadat, ha kimész egy-egy meccsre. Hogyha valaki esetleg így, aki hallgat minket, és nem látott volna még NCAA meccset, ezt igazából mire értetted, hogy fókuszálnak, hogy eladható legyen? Hát, hogy így a meccsen kívül, nyilván a játékidőn kívül időkérések, van ilyen media timeout, ami igazából pont az, hogy valami show-t csapjanak, tehát, hogy vannak cheerleaderek, van mindig valami játék, vagy több játék van meccs közben, amit így egy ilyen, hogy mondjam, nem is játékmester, de van egy ember, aki vezényeli, és akkor beszél a szurkolókhoz, akkor mindig van valami parádé, amit lehet nézni, úgyhogy nem annyira unalmas. Úgyhogy a kosármeccsen kívül azért történik még pár dolog. Úgyhogy ezért amúgy tök érdemes kilátogatni itt a sportokra, mert a nézőket mindig lekötik. Tehát közelebb áll a WNBA-hez vagy az NBA-hez, mint mondjuk az itthoni európai kosárlabda körítéshez, akkor... Bőven. Tényleg mindig van, nem tudom, pólóztás, valami memóriajáték, vagy kosárradobás, dobóverseny, és akkor nyilván ezek között meg félidőkbe, időkéréseknél, negyedek végén mindig van valamilyen kis show, amit lehet nézni. Nálunk is egyébként mindig extra hangulat van, mert nálunk mindig zenekar van behívva az egyik sarokba, és akkor ők játszanak ilyen élő zenét, meg nyilván egy kicsit ilyen hangulatosabb szurkolói muzsika megy állandóan. Meg nálunk is van ez a pólóosztás, általában van, amikor másik sportból bejön egy-egy sportoló, vagy ilyen kvízek vannak, vagy ilyen például velünk csináltak ilyen videós interjúkat még a szezon előtt, és akkor ilyen versengés van a csapat, meg a szurkolóknál ilyen kiválasztott emberek között, hogy például mennyi színt tudsz felsorolni, vagy mennyi csokit, vagy mennyi állatot, és akkor igazából ezzel megy a versengés ilyen különböző, mert igazából itt egyébként az is nagyon különböző, hogy itt médiaszünetek vannak, nem csak időkérések, és azért ezeket ki kell tölteni bőven, mert bőven akad a meccs közben médiaszünet. Mennyi figyelmet kaptok otthonról? Ez mind a két oldalról érdekel. Egyrészt rajongói oldalról, illetve a másik, hogy például a válogatott szereplésetek szempontjából mennyivel nehezebb nektek az élet így, hogy kint játszotok Amerikába. Ugye, ha most jól láttam, akkor a legutóbbi válogatott összetartás az pont tavaly ősszel volt, ahol ti hát a szezon miatt nem is
tudtatok volna részt venni, hogy erről meséljetek már egy pár gondolatot. Igazából nekem egyébként én azt mondanám, hogy hála Isten tök sokan követnek otthonról, meg én nagyon cuki üzeneteket is szoktam kapni kisebb lányoktól, aki nézett pont Miskolcon mondjuk az Európa-bajnokságon, és én nagyon meglepődtem, de egy csomóan írtak, hogy így tanácsot kérnek, hogy így hogy kezdjenek bele ebbe, hogy másik csapatba mennének, meg hogy működik ez, és egyébként én nagyon szívesen segítek az ilyen a kisebb sportolóknak, hogy hogyan is kezdjenek bele ebbe, mert azért nyilván egyébként Dórinak is, meg nekem is szerintem már van ezzel tapasztalatunk, mert nyilván a csatából is átváltottunk Sopronba, meg most külföldre, úgyhogy egyébként meg nyilván nagyon jó barátnőim is mindig követnek, meg családtagok, úgyhogy egyébként ez nekem nagyon jól esik. Nem tudom, hogy a Dórinak, vagy neked hogy megy, Dóri? Én is érzem a figyelmet otthonról, és azt gondolom, hogy család, barátok szintén számítottam is rá, hogy ez nem fog változni, és ez nagyon jól esik, hogy nem is változik ezzel. Nyilván egyen nehezebb, mert azért az időzóna azért az különböző, szóval mi 7 órával később vagyunk, mint az otthoni idő, szóval a meccseket nehéz is nézni, de családba megoldják, úgyhogy én ezt nagyon, nagyon jól esik, hogy ők így is élőben nézik, vagy visszanézik, ami tényleg hatalmas supportot jelent nekem. A figyelem a válogatott terén gondolom fennmarad, szóval kaptam egy üzenetet a válogatott stábtagoktól is, hogy azért gondolom néznek, de nyilván ezzel nehezebb, de szerintem azért követve vagyunk. De azt gondolom, hogy nyilván ez nehezebb, hogy ugye a válogatott összetartásokon nem tudunk ott lenni, de szerintem nem mi vagyunk az elsők, ugye, akik kint vagyunk, és nem tudunk részt venni, úgyhogy nem hinném, hogy akkora probléma ez. Nyáron lesznek ugye az Európa-bajnokságok, nyáron valószínűleg szabadok leszünk, úgyhogy olyan téren arról sem fogunk lecsúszni, ami ugyanúgy jót jelent, meg nyilván akkor van a legfontosabb összetartás. Ezek ilyen kisebb 5 naposok vagy pár napos összetartások, ami igazából csak szokjon össze a brigád, vagy játékosokat megnézni. Úgyhogy azt gondolom, hogy a figyelem az fent van, akiktől számítottam, azoktól biztosan, többiektől nem nagyon tudom megerősíteni, de szerintem nyilván aki szeretné, az fent tudja tartani a figyelmet. Meg azért látni, mert egyébként itt meg azt mondanám, hogy sokkal jobban közvetítik a social médián keresztül a híreket, vagy videókat, vagy Igen. eredményeket, úgyhogy nekem például azóta a social média oldalaim sokkal jobban mennek. Nyilván ugye, hogy az otthoni közösséget is elérjem, azért is csinálom, illetve itt magától értetődő, hogy csináljuk. Igen, mert egyébként ez tök érdekes, meg egyébként szerintem nagyon jó, hogy itt nem az, hogy csak élőbe közvetítik a meccset, hanem vannak rádióadások, ahova mindig van kommentátor a meccs alatt, és azt feltöltik egy rádióadásba is, mert igazából ahol megy ez videóadás, arra elő kell fizetni, és hogyha valaki arra nem tud, akkor mindig megy egy rádióadás, ahol lehet követni élőbe a meccseket, meg vissza is lehet hallgatni. Úgyhogy egyébként azért van több opció, hál' Isten, hogy az otthoniak tudják ezt követni, de egyébként szerintem nagyon, nagyon szerencsések vagyunk a Dórival, hogy azért bőven tudunk felsorolni olyan családtagokat és barátokat, akik követnek minket élőbe is, vagy esetleg utólag. Igen, ezt amúgy mi is meg tudjuk erősíteni, hogy az ESPN-en gyakorlatilag az összes mérkőzésetek fent van, amit itthonról kicsit nehézkes ugyan követni, de a lényeg az, hogy az összes mérkőzésetek tévés stábok által van felvéve, és ahogy mondtátok is, hogy kommentátorokkal, és ezzel kapcsolatban én azt szeretném még kérdezni, hogy egyébként a beilleszkedésetek, tehát amikor megérkeztetek a kampuszra mindketten, hogy az hogy ment a pályán és azon kívül, illetve voltak-e olyan különbségek, amik így kifejezetten megleptek titeket? Én igazából amúgy annyit mondanék, hogy amikor én megérkeztem, akkor extra befogadó volt az egész csapat, a lányok is, és a stábtagok is, és nekem az a pozitív energia, meg légkör, ami
ami sugárzott ebből a csapatból, az nekem nagyon megdöbbentő volt pozitív irányba, és, és én nem is gondoltam volna, hogy engem ennyire jól fognak fogadni, mint ahogy említettem, hogy egyedüli európaiként tényleg itt mindenki úgy kezel, mint a kis hugát, ugye a legfiatalabbként, úgyhogy én egy nagyon szerető közegbe csöppentem bele, amire egyébként nagyon hálás vagyok, mert nem számítottam erre. A pályán is, meg én tényleg, amit említettem, hogyha bármire szükségem van itt a kampuszon, vagy kampuszon kívül, akkor nekem azt mindig megadják az edzők is, meg a csapattársak is, úgyhogy egy nagyon segítőkész közegben élek, amilyen nagyon hálás vagyok egyébként. Nekem ugye nem volt ismeretlen, mert ugye voltam viziten, szóval már tudtam úgymond, hogy helyszínileg mire számítsak, illetve hogy hogyan lesz az egész. Ami nehéz, nyilván új volt, mert akkor nem voltak emberek, nem voltak tanulók, nem voltak itt a csapattársaim, úgyhogy velük az első találkozás akkor volt, amikor kijöttem. De én is csak megerősíteni tudom, hogy nagyon befogadóak voltak és segítőkészek. Én nem egyedül voltam, aki később érkezett, mert ugye mi a válogatott miatt később jöttünk augusztus végén, de eredetileg ugye a nyári edzőtábor és az egész felkészülés az ilyen júliusban már elkezdődik, de ugye nekünk a válogatott miatt az nem volt megoldható, úgyhogy ők már egy kicsit összeszokottabbak voltak előttünk, de én meg egyik másik csapattársam Horvátországból később érkeztünk, úgyhogy ennek köszönhetően még ez is egyszerűbb volt, hogy volt valaki mellettem, aki új volt, meg nekem azért több nemzetközi csapattársam van, úgyhogy ezáltal is egy kicsit könnyebb kapcsolódni hozzájuk. Ami meglepett, igazából nem is meglepett, de azért új volt az egész rendszer, meg nyilván az egész egyetemi rendszer, az iskola, ugye nyilván a középiskola után az egy erős váltás, de hát ez otthon is erős váltás, nem csak Amerikában, úgyhogy ezt tudtam, hogy ez új lesz, amibe bele kell szokni, de egész hamar sikerült megszoknom. A kosárlabda részét meg nem mondanám nagyon különbözőnek, de nyilván hozzá kellett szokni a rendszerhez, meg a rutinhoz itt is, úgyhogy az nem volt új, viszont egy kicsi kihívás volt, hogy beleszokjunk. Meg nyilván a nyelv volt az, ami más, ugye, hogy minden angolul. Ami az elején egy kicsit nehéz volt, nem az angol miatt, de hanem így az egészbe beleszokni, hogy fel tudjam tartani a tempót 24 óráig, mindenki csak angolul kommunikál. Az elején fárasztó volt mentálisan, de sikerült azért egész hamar beleszoknom, úgyhogy nem is mondanám problémának már. És mit tanultok egyébként? Nekem a szakom az business sportmanagement. Én kommunikáción vagyok most. Én még véglegesen nem döntöttem el egyébként a szakomat, mert itt nem is azt mondom, hogy hál' Isten nem kell eldönteni az első évbe, de valószínűleg én kommunikáción is fogok maradni, mert úgy érzem, hogy ez fog most a legjobban építeni. Hogy érzitek, hogy mi kell ahhoz, hogy a Madnessbe bejussatok a csapatotokkal? Ugye, aki nem tudná, ez gyakorlatilag egy egyenes kieséses rájátszás az NCAA-ben. Úgyhogy most Réka, először téged kérdezlek, hogy ebben a vérfürdőben, amit SEC konferenciának hívnak, ahol 16 csapatból most úgy láttam 10 benne van a top 25 kiemeltben, hogy ti erről beszélgettek, hogy mi kell ahhoz, hogy a Madnessbe jussatok, vagy inkább nézitek csak a következő meccset? Hát egyébként úgy nézve, hogy nyilván mi hogy mondjam ezt igazából, második felében vagyunk az SEC-nek, ezért mi azért elég húzós meccseket játszunk, főleg így az elején elég durva sorsolásokat kaptunk így az elejére, és sajnos elvesztettünk most nemrég olyan meccseket is, amit egyébként jó lett volna behúzni. Nekünk igazából annyi a cél, hogy 5000 pontot elérjünk, és hogy azokat a meccseket megnyerjük, ahol ténylegesen is van esélyünk, vagy esetleg egy upsetet csináljunk, ami egyébként lehetséges, mert én nagyon hiszek a mi csapatunkban, tényleg szerintem extra jó játékosok vannak, csak tényleg
full új edzői stábbal, és nagyon sok transferjátékosunk is van, ezért szerintem nekünk kellett idő bőven, hogy egybeszokjunk, de egyébként szerintem még mindig esélyes, hogy bejussunk, de oda kell tenni magunkat most a végén, és megnyerni azokat a meccseket, ahol igenis papíron is lehet esélyünk. És hát azért upsetre lesz lehetőségetek, mert ahogy néztem a sorsolást, az utolsó, tehát a maradék 8 meccsetekből 5 olyan csapat ellen fogtok játszani, akik kiemeltek, úgyhogy ezt ilyenkor extrán súlyozzák, hogyha jól tudjuk. Igen, úgyhogy tényleg mindenképp azt emelném ki, hogy ahogyan kezdtük a konferenciát a Texas ellen, szerintem mi mindenre képesek vagyunk, csak egy kicsit tovább kell kihúzni, mert általában elfáradunk a harmadik negyednél, és a negyedik negyed nálunk általában így összeesik, és ott veszítjük el a meccset. Úgyhogy, de ezen dolgozunk egy edzésen, és én nagyon bizakodó vagyok azzal kapcsolatban, hogy nekünk egy ilyen meccs, vagy esetleg több remélhetőleg össze fog jönni. És nálatok, Dóri, ez hogy működik? Ti ugye az Americannek az elején vagytok a túlzával, most a harmadik helyen, de nem sok különbség van az első és a második között, hogy ti abszolút abban gondolkodtok, hogy meg kell nyerni a konferenciát, és majd utána megnézitek, vagy mi a mindset most? Igen, abszolút. Hát azt mondom, hogy nem Power Four konferencia vagyunk, úgyhogy nálunk ahhoz, hogy bejussunk a nagy turnamentre, meg kell nyerni a konferenciát, vagy maximum a 2 csapat jut be talán a konferenciából. Mi nagyon hajtunk nyilván a győzelemre. Ugye most, ha a vége van a konferencia meccseknek, akkor lesz egy alapszakasz győztes. Ugye azt is nagyon szeretnénk elérni, hogy most behúzzunk még igazából már az összes meccset nyilván meg kéne nyerni, szóval mi úgy megyünk minden meccsre, hogy minden meccset meg kell nyernünk már, és akkor tudunk úgymond alapszakasz győztesek is lenni akár, ami abban segít elő, hogy a konferencia championshipre minél magasabb kosárba kerüljünk, ahonnan ugye nyilván, vagy seedbe, vagy így mondják itt ugye, hogy onnan válasszanak, mert az nagyon nagy előnyt jelent, mert hogyha alapszakasz győztes vagy, akkor abba a konferenciába már rögtön elődöntős csapat vagy. Még ha alacsonyabb rankot kapsz, akkor több meccset kell játszanod, hogy megnyerd a konferenciát. Úgyhogy mi mindenképp ezek a célok, ezeket a célokat tűztük ki magunk elé, hogy megnyerjük ugye a konferenciát, és úgy jussunk be a turnamentre. Még komoly meccsek állnak előttünk, mert nagyon kiki az egész konferencia, ami egyébként én nagyon szeretek az NCAA-be, mert minden nap bárki győzhet. És hiába a nagy konferenciára mondják azt, hogy élet vagy halál, mert győzöl, akkor tovább mész, ha nem, akkor kiesel. Azt gondolom, hogy az összes meccsre elmondható ez. Itt is vannak upsetek, hiába van a konferencia alján, egy héttel az egyik csapat megverte a legjobb csapatot 2 napja, úgyhogy igazából nagyon komoly és nagyon erős meccsek vannak, és szerintem amúgy ez az eredményeken is látszik. Tényleg ilyen 4-6 pontos meccsek minden meccsen, hetente 2-szer, úgyhogy komoly meccsek vannak, és nagyon erős a konferencia, azt mondanám, vagy nagyon kiélezett, de azért nekünk a célunk az tényleg az, hogy megnyerjük, és úgy menjünk be a nagy turnamentre. Mivel lennétek egyébként elégedettek a szezon végével? Egyénileg és csapatszinten, és akkor itt is Réka, kérlek, kezdte. Egyébként én azt mondanám, hogy egyénileg én szerintem már most is túlléptem azt, amit egyébként én kitűztem magamnak célnak. Az, hogy én tényleg önbizalmat nyerjek, és hogy egyénileg meg fizikailag fejlődjek, én szerintem azt már, amit kitűztem magamnak célt, azt már teljesítettem, és én egyébként nagyon büszke vagyok magamra, mert tényleg szerintem ez bármelyik sportoló, aki kijön ide Amerikába, és bármelyik konferenciába eljön, az elmondhatja a tapasztalati alapján, hogy tényleg nagyon, nagyon nehéz szerintem, meg más az egész stílus itt, meg az, hogy alkalmazkodj ide.
főleg fizikálisan nálunk az SCC-be, és én ezt már szerintem maximálisan amit kitűztem, azt teljesítettem, úgyhogy én továbbra is dolgozom azt, hogy fizikálisan erősebb legyek, mert nekem ez az egyik cél volt, hogy testileg én fejlődjek, és én a dobásomat szerettem volna még erősíteni, a kinti dobásokat, és azon még továbbra is nagyon sokat dolgozok. Én itt egyénileg külön pluszba extra edzéseket, extra dobó edzéseket, amikor tudok, én bemegyek plusz munkára, és csapatként pedig úgy gondolom, hogy amit nálunk a vezetőedző is mond, hogy amit tudunk, amit ki tudunk tenni a pályára, azt minden meccsen hagyjuk kint, és tényleg ez a csapat maximálisan kiadja magából, amink van minden egyes meccsen. Vannak sajnos rosszabb meccsek, mint ahogy említettem, hogy vesztettünk már el olyan meccset, amit szerettünk volna, meg be kellett volna húzni. Viszont nekünk csapatilag mindenképpen az a cél, hogy amit ki lehessen hozni, azt kihozzuk ebből az évből. Egyébként nekem hasonlók, én csapatszinten kezdeném. Nyilván ott a bejutni a nagy turnamentre és megnyerni a konferenciát. Ez szerintem mondhatni minden csapatnak a célja, de azért nekünk elég valós, és tényleg mindennapi, hogy kitűzzük ezt célnak, és erre gondolunk, akár edzések előtt vannak beszélgetések, mint motiváció, és hogy tudjuk, hogy miért is dolgozunk, és mit szeretnénk elérni csapatilag. Úgyhogy ez a legnagyobb célunk, mint csapat. Egyénileg meg azt mondanám, hogy csapatcélokat rakom mindig előre, de egyébként egyénileg meg tényleg az, hogy fejlődök, de azt el tudom mondani, hogy napról napra fejlődök, és látom is a játékomon, hogy önbizalmat nyerek, illetve hogy játsszak. Különösebb számbeli céljaim nincsenek, de nyilván, hogy mindig a legjobbamat adjam, és győzelemre vezessem a csapatot. Illetve most már sikerült elérnem, hogy a Freshman of the Week díjat elnyernem egy párszor, úgyhogy... Te vagy az állandó győztes. Ajaj. Ötnél tartasz most? Azt hiszem, igen. Úgyhogy most már nyilván mindenki is mondja, hogy nekem már most az is versenyben van, hogy az éveset megnyerjem, úgyhogy nekem az nagyon nagy megtiszteltetés lenne, és nyilván bennem van az, hogy azért is menjek, de azért nem egyszerű. Úgyhogy nem arra megyek, mert én általában ilyenkor rástresszelek, úgyhogy akkor csak rosszabb lesz. Úgyhogy próbálok ebben nem is belegondolni, csak tényleg úgy önmagamat adni a pályán, meg dolgozni, ahogy tudok, meg tényleg a bizalommal visszaélni, mert hál' Isten az edzővel nagyon olyan kapcsolatunk van, hogy bizalmas, és érzem a felém irányuló bizalmat a pályán is, úgyhogy ezzel mindenképp próbálok visszaélni. Van-e olyan kedvenc jelenetetek a pályáról, amire azt mondjátok, hogy na ez igen, hogy erre emlékszem, hogy ez történt ezen a meccsen. Én most ilyenre gondolok, mint én pont elcsíptem Dórinak a Florida elleni meccset, hogy ott dobtál egy triplát a Alligator logóból, szóval hasonló jeleneteket kérdezek mindkettőtöktől, hogy van-e ilyen, amire így erre azt mondtátok, hogy na ez igen, ez így jó érzés volt. Hát valóban ez egy nagyon jó érzés volt ez a tripla onnan a logóról, meg kell, hogy mondjam, de egyébként talán nekünk volt egy meccsünk, az nem is volt nekem az életem meccse, de amikor a másik Oklahoma, vagy másik Tulsás csapattal játszottunk, és hosszabbításban nyertünk meg. Az csapatszinten volt egy nagyon jó emlék, mert ez egy kupáért ment, és minden évben van egy ilyen rivális meccs, hogy ki Tulsának a legjobb csapata, mert két D1-es csapat van itt Tulsában, és ez egy komoly meccs volt, és ezt hosszabbításba sikerült megnyernünk. Az egy nagyon nagy emlék nekem, illetve tényleg a dobásaimat, ha azt mondom, néha én is elcsodálkozok, hogy miket tudok bedobni, és akkor olyan hármasokat, amiket így rádobok és bemegy. Ami egyébként egy oldalról nem lepődök meg, mert velem ezt gyakoroltatják, meg az egyéni edzéseimen ezek is benne vannak, úgyhogy mindennapos gyakorlatom, de néha ez kicsit elmosolyodok magamban, amikor realizálom, hogy bíznak ennyire bennem, hogy a logó 3-ast is rá tudom dobni. És akkor az így egy nagyon jó emléket tud adni. Én igazából ezt így ketté felé szedném, mert ahogy körülbelül a Dóri is, hogy
hogy nekem van egy jó emlék, ami tényleg egyénileg megmaradt, meg van egy, ami csapatként egy extra élmény volt. Én a csapattal kezdenék, mert én mindig jobban örülök, hogy a Dóri is mondta, hogy én mindig a csapatot fogom előre helyezni, nem saját magamat, és nekem ott a legjobb érzés azt szerintem az volt, és ott tényleg nem is én dobtam, és nem is voltam a pályán. Az SCC-ACC Challenge-nél mi a Kalifornia ellen egy buzzer beaterrel nyertünk a végén, és ott tényleg annyira jól játszott végig a csapat, és annyira jó energia volt, és tényleg én úgy gondolom, hogy mi azon a meccsen értünk össze teljes mértékben, így bizalmilag, hogy ott a végén tényleg, ahogy örült egymásnak a csapat, nekem az szerintem örökre felejthetetlen marad. A másik meg, hogyha egyénileg kéne valamit kiemelni, akkor én igazából semmi különlegeset nem mondanák, hanem az első kosaramat, ami egy büntető volt. És emlékszem, hogy nekem az első meccsem volt, ahol pályára is léptem, és ott emlékszem, hogy szerintem feljöttem a pályára, és rá szerintem 10 másodpercen már a büntetőnél voltam, és így tényleg én ott úgy realizáltam, hogy én tényleg itt vagyok Amerikában, és igen, én ide megérkeztem, és hogy tényleg igazából bármi lehetséges, hogyha egy sportoló elhatároz valamit a jövőjével kapcsolatban, és ott nekem az nekem ilyen extázis volt. És akkor még egy utolsó kérdést engedjetek meg, de hogy Zsófi sem maradjon ki az adásból. Olvastam egy nem is annyira régi interjút vele, ahol azt mondta, hogy hát rengeteget tud tanulni a nővéreitől, kiskora óta mindig segítenek és támogatnak, és igyekeznek hasznos tanácsokkal ellátni. Szeretnék én is hasonló utat bejárni, mint ők. Hát itt most két teljesen más, vagy hát ha nem is teljesen, de két eltérő út van előtte, úgyhogy kérdeznélek benneteket, hogy Zsófi megye ki az NCAA-be, vagy pedig szerintetek másik utat választ magának, és ha kimegy, akkor amikor ő elkezdheti ténylegesen az utatokat, akkor még mind a ketten papíron eligible-ök lesztek arra, hogy kint játszatok. Hova fog menni? Melyik kötökkel fog egy csapatba játszani? Ez szerintem nagyon vicces kérdés, mert szegény ugye most sérülés rehabilitáció alatt van, de mindig is mondta, hogy jaj, a tesóim, és akkor milyen utat járnak be, és én is hasonlókra szeretnék lépni. Szerintem ő még nagyon fiatal ahhoz, hogy ezt eldöntse, és hogyha saját magamból is indulok ki, hogy nekem 1 éve jött fel ez képbe, és neki még van, azt hiszem 3 éve a gimnáziumból? Nem is tudom, 2? Szerintem 2 amúgy. Akkor 2. Szerintem 10. Akkor 2, hogy még rengeteg idő, meg még nagyon messzi az, hogy ő szerintem erről eldöntse, meg nyilván azért is nagyon nehéz belelátni, hogy most akkor a sérülésből hogyan fog. De egyébként látok benne valamit, úgyhogy nem tudom, milyen lenne együtt játszani az NCAA-be vele, úgyhogy ez egy érdekes kérdés. Egyébként szerintem is, meg tényleg, főleg az én tapasztalataimból kiindulva, én tényleg körülbelül 3 hónap alatt döntöttem el, hogy én ide kijövök. Úgyhogy az, hogy a Zsófival mi történik 2 év múlva, szerintem az még nagyon sok kérdést hoz magával, meg tényleg az, hogy jön vissza a sérüléséből. Mi 3-an mindig ott leszünk a Zsófinak, bármilyen döntést is hoz, mert szerintem a Zsófi nagyon tehetséges, és nagyon jó karrier vár rá, és szerintem bármilyen döntést hoz, az biztos, hogy jó lesz, és ezt majd neki kell eldönteni, hogy úgy idézőjelben mi utunkat követi, hogy ide kijön, vagy esetleg otthon marad, vagy Európába gondolkozik, úgyhogy ez majd rajta áll. De szerintem ezt a Dóri nevébe is mondhatom, hogy mi meg mindig ott vagyunk neki. Ha csak tanács is kell, vagy bármilyen segítség, akkor mi mindig idézőjelben rendelkezésre állunk, mint nővérek. De azért majd meglátjuk, azért lehet játszunk majd De együtt, azért nem? egyébként nem rossz gondolat, szerintem ez elég jó lenne, hogyha ez így összejönne, hogy esetleg valakihez csatlakozik. Azt megígérhetjük, hogyha egy élő recruit toborzó show lenne, ahol egyikőtök másikótok próbálja meggyőzni, akkor mi annak teret adunk itt a podcasten belül is akár.
Jó. Szerintem, Meglátjuk. hogyha nem is jön össze, akkor nekünk, vagy hát nekem legalábbis az nagy álmom, hogy esetleg a felnőtt magyar válogatottban mi majd 4-en esetleg együtt játszunk, hogyha ez bekövetkezik a jövőben, úgyhogy ha nem is esetleg itt klubcsapatnál, akkor remélhetőleg az majd összejön a jövőben, hogy a válogatottnál esetleg együtt játszunk. Na hát ennek mi is szurkolunk nagyon, és nagyon szépen köszönjük, lányok, még egyszer, hogy elfogadtátok ezt a felkérést. Én nagyon jól éreztem magamat. Hát én is elképesztően boldog vagyok, tényleg nagyon köszönjük. Egyébként nekünk az a tervünk, hogyha így elégedettek lesztek a kimenő adással, hogy azért mi így follow-up, és akkor így néha leüljünk beszélgetni, hogy éppen hogy álltok, hol tart a bajnokság, hol tartotok egyénileg, szóval tök jó lenne, hogyha ebből egy sorozat is lehetne. Tök jól hangzik, én benne vagyok. Nagyon élveztem, és köszönjük a lehetőséget. Köszönjük szépen, és én is nagyon élveztem, és egyébként ez egy jó ötlet, hogyha esetleg a jövőben még úgy alakul.